Köszöntünk mindenkit Pinceit Egyesület nevében. 120 éve született dr. Kintli József és dr. Lukovics István. Ennek az alkalmából szeretnénk egy kis megemlékezést. Átadom a szót Gáborkának. Kosztolányi Dezső, a doktor bácsi. Áldott aranyember, világító, nyugodt szemei kékek. Komoly szigorral lép be a szobába, szemébe nézek, és cseppet se félek. Borzongva érzem biztos űrét, a kis, sovány bordáimon kopog. Őszbajusza a fagytó zuzmarás, hideg kezén aranygyűrű sorok. Oly tiszta és oly jó. Ő ír medicinát, keserűt, édest, sárgát vagy lilát. Az ő kezéből hull a paplanomra nagy néha egy halvány szelíd virág. Rágondolok, a szörnyű éjszakákon, párnáimon oly egyedül sirok. Ő az egészség és a bizonyosság, titkok tudója és csupa titok. Gazdag, nyugodt. Nehéz bundája ott lóg, prémét szeliden prémezi pomál. De elmegy innen, és itt hágy magamra. Színházba tér, vagy csendben vacsorál. Ilyenkor látom otthon, s páholyában, amint valami végtréfán mellett, de kék szeme egyszerre elsötétül, rám gondol, mit csinál a kis beteg? A béke ő, a part, a rév, az élet. Jaj, hányszor néztem jó arcába hosszan, még ájuló álomba legve árván, kis ágyamon, mint egy bús, barna bárkán, ködös habok közt ringatóztam. Gyere be, ne ázzál! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves emlékezők! Ma egy különleges esemény alkalmából gyűltünk össze, hogy megemlékezzünk egy nagyformátumú emberről, aki 120 évvel ezelőtt látta meg a napvilágot, dr. Lukovics Istvánról előtte tiszteltünk. Ő nem csupán egy kiváló orvos, a közösség egyik legelhivatottabb szolgálója volt, aki egész életét arra tette fel, hogy gyógyítson, segítsen és támogasson másokat. Munkássága túlmutatott a hagyományos orvosi gyakorlaton. Számára az orvosi hivatás több volt, mint a gyógyítás tudománya. Ez volt az élete értelme és legmélyebb szenvedélye. Nem csak a testeket kezelte, hanem a lelkeket is ápolta. Olyan orvos volt, akiben mindenki bízhatott, aki mindig ott volt, amikor szükség volt rá, és aki figyelmesen meghallgatta betegeit, emberséget és reményt nyújtva nekik a legnehezebb időkben is. Az orvoslás terén elért szakmai kiválóságán túl Lukovics István közösségi szerepvállalása is kiemelkedő volt. Gondoskodása, emberszeretete és elhivatottsága örökre nyomot hagyott azok életében, akikkel kapcsolatba került. Emléke máig élénken él mindazok szívében, akiket gyógyított, és akik megérezhették a tőle áradó melegséget és törődést. A mai napon e koszorúval nem csak egy orvos előtt tisztelgünk, hanem egy olyan ember előtt is, akinek életműve mindannyiunk számára példaként szolgálhat. Lukovics István öröksége emlékeztet bennünket arra, hogy a gyógyítás egyben emberi szolgálat is, amely tiszta szívvel, együttérzéssel és elhivatottsággal válik teljessé. Lukovics István 1904. áprilisában született Dombóváron, 1929-ben kapta meg orvosi diplomáját a Budapesti Tudományegyetemen. 1933. januárjában telepedett le Pincehelyen magánorvosként, majd MÁV pályaorvos lett, 1940-től pedig körzeti orvossá nevezték ki. Felesége, dr. Kardos Margit fogorvosként praktizált Pincehelyen. 1948-ban önállóan szervezte meg az egészségvédelmi gondozást a körzetében, majd a következő években a helyi kórház megalapításában játszott nagyon fontos szerepet kollégájával, dr. Kintli Józseffel együtt. Ebben az épületben, ahol most állunk, 1953. szeptember 23-án kezdődött meg a gyógyítás.
3 osztály működött a kezdetektől: sebészet, belgyógyászat, szülészetnőgyógyászat. A következő évtizedben építették fel a modernebb szárnyat, ahol a szülészetnőgyógyászat kapott helyet, így a régi épületben több ágyon tudták már a környék betegeit ellátni, gondozni. Lukovics doktor úr részt vett a Belecskai Gyermekotthon alapításában is, éveken át látta el az intézmény orvosi teendőit. 40 éves gyógyító munkája során a preventív, megelőző irányzat domborodott ki, érvényesítette körzetében a járványügyi követelményeket. Kimagaslóan jó eredményeket ért el a csecsemő és terhes gondozás, a védőoltási morál, az egészségügyi nevelés terén. Elismert orvosi hivatástudattal az orvos etikát mindig szem előtt tartva biztosította a betegellátást. Munkatársait mindig a végzett munka és magatartás alapján ítélte meg. A legtöbb évet Stern Lászlóné, Zsófi néni töltötte vele írnokként, Tamás Józsefné, Rózsika néni pedig körzeti nővérként. A Tolna megyei tanács egészségügyi állandó bizottságának először tagja, majd elnöke lett nyugdíjazásáig. Községi tanácstagként is tevékenykedett, részt vett Pincehely község törpe vízműjének létesítésében. A megye egészségügyi, közegészségügyi és járványügyi helyzetének javítása érdekében kifejtett munkássága és aktív közéleti tevékenységének elismeréseként érdemes orvos, munkaérdemérem, kiváló orvos, munkaérdemrend ezüst és aranyfokozata kitüntetésekben részesült. A legmagasabb elismerést 1975-ben kapta, az állami díj 3. fokozatát, amely abban az időben rendkívülinek számított körzeti orvosként. 1975 áprilisában így nyilatkozott a Tolna megyei népújságnak: Dombóváron születtem, itt pedig éltek rokonaim. Ismertem ezt a szép vidéket, ezért választottuk letelepedésre Pincehelyt, amikor összeházasodtunk, és soha nem bántuk meg. Pedig igen szegényen kezdtük közös munkánkat és életünket. Volt egy bérelt szobánk, a folyósó egy részét kerítettük el, hogy legyen rendelő és váró. Villany nem volt még akkor Pincehelyen, az csak néhány évvel azután jött. Mit mondjak? Hatalmas fejlődésnek voltam itt tanúja, kicsit részese, előmozdítója is az elmúlt 35 évben, persze soha nem egyedül. Szerencsére mindig voltak forró lelkű társak, és nagyon sokat jelentett, hogy a feleségem egyben pályatársam is volt. Mikor ide kerültünk, 13%-os volt a csecsemőhalálozás, és aratott a tífusz és a vérhas, lakni sem tudtak az emberek, mert például a férfiak kint aludtak az istállóban. Most kell megnézni egy tanácsadást. Valóságos divat bemutatója annak, hogyan kell a csecsemőket gondozni, öltöztetni. Valahány új házban ott a fürdőszoba, vagy megvan a fürdőszoba helye. A cikk így zárul. A falu orvosa a kapuig kísért bennünket, ahol éppen kerítésnek támasztja kerékpárját egy fiatalember, kinek fél orcája szemlátomást dagad. Doktor bácsi itt, mutat fületövére, megcsípett a darázs. Várj, fiam, mindjárt hozom a rendelő kulcsát, mondja, és elsiet nyomában a férfival, akit talán még ő segített világra. Lukovics doktor úr 1929. október 19-től 1980. március 31-ig dolgozott Tolna megyében. Nyugdíjas éveit Pincehelyen töltötte, itt élt 1982. január 25-én bekövetkezett haláláig. Örök nyugalomra szülővárosában, Dombóváron helyezték. Hálásan emlékezünk rá, és köszönetet mondunk mindazért, amit a közösségünkért tett. Szerencsés, aki ismerte. Az általa képviselt értékek és az ő életútja
örök példa lehet számunkra.